Welcome to the latest episode of the Bold Truth About Hungary, our podcast and YouTube blog. Today's guest is not invisible, though his major role is running the government in the background, but also for the public through the so-called Kormányinfo, which is one of the most popular events, weekly events for the Hungarian press. So it's Gergely Gulyás, the minister for the Prime Minister's office, which is basically the administrative center of the government. We're going to conduct, for reasons of convenience, the discussion in Hungarian, but those who are watching would be able to enjoy the conversation in a subtitled form. Miniszter úr, nagy tisztelettel köszöntelek, és köszönöm szépen a lehetőséget a beszélgetésre. Némi kockázatot vállalunk egy évértékeléssel, hiszen még a hónapból 3, majdnem 4 hét van hátra, és a karácsonyig is több mint 2, és itt az utolsó 10-14 napban komoly dolgok fognak eldőlni. És ezek a komoly dolgok elsősorban és főleg az Európai Unióval való beszélgetésünkben, vitáinkban csúcsosodik ki. És bár azonosítottunk nagyjából egy tucatnyi olyan témát, amit a mai napon szeretnénk végigvenni, azt gondolom, hogy innen kellene kezdenünk. Én magam is 12 éve nyűzöm a nemzetközi nyilvánosság munkáját és közegét, és látom, hogy mi történik. Nagyon ritkán lát az ember olyat, amit itt az elmúlt napokban látunk. Egy katonai kifejezéssel záró tüzet, amelyben minden eszközt, minden fegyvert és minden lőszert bevetnek, ami csak bevethető. A Politico listáitól a Twitter különböző megjegyzéseig. Csak 2 dolgot hagy mondjak az elmúlt napok, mi csak úgy nevezzük, hogy hazugságaiból, tehát azokból a torzított, csúsztatott információkból, amit kapunk. Ugye ez az egyik az Ecofinen, a magyar álláspont, amely az Ukrajnának szánt EU-s hitellel kapcsolatban megvalósult. A mai nap hazugsága az a román és bulgár csatlakozással kapcsolatos álláspont, amit majd a külügyminiszter úrral jövő héten úgyis megtárgyalunk, vagy éppen a francia EU államtitkárnak a mai megjegyzése, amelyben Kerek Perez leszögezi, hogy olyan, hogy illiberális demokrácia nincs, csak is liberális demokrácia van. Mit tudunk kezdeni ezzel a falangszal, ami Magyarország előtt tornyosul? Sokan azt gondolják, hogy ez inkább csak kommunikációs és politikai. Valóban tartalmi dolgokról is van szó, és ennyire végletesen kiélezette a magyar EU, a magyar adott esetben bilaterális német, francia és más viszony? Az nyilvánvalóan az elmúlt hetek vitáiból látszik, hogy nagyon sokan érdekeltek abban, hogy ez végletekig kiélezett legyen. És valójában az, hogy ez a viszony mennyire kiélezett, az éppen attól függ, hogy a médiát, a tájékoztató vagy kommunikációs közeget nézzük, vagy pedig tartalmi kérdéseket. És a legnagyobb veszély az az, hogyha az Európai Unió különböző intézményei, elsősorban a bizottság, aminek a szerződések őre szerepét kéne eljátszani, vagy akár a tanács, ami bár tagállamokból áll, és a tagállami kormányok nyilván politikai irányvonalakat képviselnek, de mégiscsak valamiféle objektivitás tőlük is elvárható. Ha ők ennek áldozataivá válnak, akkor az rosszat tesz a Magyarország és az Európai Unió közötti viszonynak, de rosszat tesz az Európai Uniónak is, hiszen az objektív megítélést teszi lehetetlenné. A parlamentre ilyen szempontból nem lehet számítani. A parlamentben nyilvánvaló, hogy a Magyarországgal szembeni ellenérzések azok irracionálisak, ezért semmilyen tényeken alapuló diskurzusra ott nincs lehetőség. De a bizottsággal eddig úgy gondoltuk, hogy van, és azért a tanácssal is mindig volt lehetőség arra, hogy a magyar álláspontot a többi Európai Uniós tagállam képviselőjével megismertessük. Szerintem ez közös érdeke Magyarországnak és Európának, hiszen nem arról van szó, hogy egy országgal történik-e valamilyen méltánytalanság, vagy akár 2-vel, ne felejtsük el, hogy lengyel barátaink sincsenek könnyebb helyzetben, mint mi, hanem az az alapvető kérdés, hogy különböző média elvárások, politikai elvárások felül tudják-e írni a tényeket. Hiszen, hogyha lefejtjük ezeket a jelenlegi támadásokat a valóságról, vagy megpróbáljuk a valóságot függetleníteni a politikai támadásoktól, akkor azt látjuk, hogy a bizottság egyébként egészen sajátos módon a magyar választásokat követően, aminek az eredménye
eléggé egyértelmű volt. Talán azt is mondhatjuk, hogy a legerősebb felhatalmazást kapta a magyar kormánypárt, amit ma Európában demokratikus felhatalmazásként el lehet képzelni. Ezután 2 nappal indított egy kondicionalitási eljárást. Tudjuk, hogy ez ilyen szándék már régen volt, lengyelekkel szemben is, velünk szemben is, sőt, korábban más közép-európai országok, például Csehország is felmerült. Még amíg Merkel kancellár hivatalban volt, addig részben az ő közbelépésére ez nem történt meg. Talán a választási kampányban úgy gondolták, hogy sokkal inkább lehetne ez kontraproduktív is, semmint hasznos. Azt szerintem nem egy szerencsés időzítés, hogy a bizottság félve a parlamenttől a magyar választások egyértelmű eredménye után 2 nappal indít egy ilyen eljárást, mert ez a politikai motivációnak a gyanúját megalapozottá teszi. De mi ezt megpróbáltuk jogi alapon kezelni, ezért a bizottsággal kötöttünk egy megállapodást, mikor júliusban megtudtuk, hogy ők mit szeretnének valójában, mert addig ezt nem közölték. Bizonyos értelemben nem csupán a kondicionalitási eljárásban nem közölték, de a ismeretlen okokból véletlenül ezért nem zárták már le a helyreállítási alapról szóló tárgyalásokat sem. Amikor ezeket közölték, akkor 1 hónap alatt megállapodtunk abban, hogy mi az a 17 pont, amit Magyarországnak teljesíteni kell annak érdekében, hogy a kondicionalitási eljárás lezárható legyen, és a költségvetés, illetve a helyreállítási alap aláírható legyen. Mi ezeket teljesítettük, és itt alakult ki egy politikai vita, ebből a bizottság sem tudta magát kivonni, hiszen a bizottság értékelése az még bizottsági tisztviselők szerint is egyértelműen politikai, hiszen mi mindazt, amit ígértünk, végrehajtottuk. És úgy tűnik, hogy a tanácsban is ezt felismerték, még olyan országok, vagy olyan országok kormánya is, amelyek politikailag nem szimpatizálnak velünk, hogyha ezekben az ügyekben nem a tények számítanak, hanem az, hogy egy ország kormánya politikailag szimpatikus vagy nem szimpatikus, közelebb áll a főáramhoz, vagy távolabb áll attól, akkor ez előbb-utóbb szét fogja verni az Európai Uniót. Tehát ilyen értelemben nem magyar érdekről van szó, vagy a magyar EU-s kapcsolatokról, hanem európai érdekről van szó, hogy a szerződésekhez és az írott joghoz tudja még magát az Európai Unió kötni, vagy pedig az oly sokat emlegetett rule of law-tól a lehető legtávolabb kerül maga a bizottság és az európai intézményrendszer. Ezért van tétje ennek a vitának, ahogy a lengyelekkel folyó egyeztetéseknek is. Talán nem árulok el titkot, talán árulok el titkot. A héják és galambok közül te inkább a galambok közé tartozol, amikor az EU-val való vita természetét értelmezzük, illetve a kilátásokat értelmezzük. Ez szerintem az előző szavakból is nyilvánvaló volt. Van reális esély arra, hogy egy ilyen mediatizált környezetben, amelyet itt az előbb ugye kicsit próbáltunk lefejteni a politikairól, azaz egy rendkívül erősen a média, a politikótól a német sajtóig, de akár a francia sajtóig terjedő terjedelemben próbálja alapvetően befolyásolni a viták tematikáját, természetét, kimenetelét természetesen, hogy ebben a józan érvek, a józanság és valóban a treaty, tehát a szerződés alapszelleme, az egymással való tárgyalások szellemében az még teret kaphat. Az embernek van az a benyomása és érzete, hogy ebben a vitában, miközben azt állítják, hogy Magyarország van beszorítva és beszorulva, valójában a bizottság, illetve az európai intézmények sincsenek sokkal könnyebb helyzetben, hiszen ők magukat tették egy olyan sarokba, vitték egy olyan pozícióba, ahonnan idézőben annak a beismerése, hogy 17 pont teljesítése, vagy egy kívánságlista kipipálása, egy checklist kipipálása az elegendő ahhoz, hogy az európai pénzek jöhessenek. Te galambként azt vallod, hogy erre reális esély van. Mivel tudnánk ezt még az előzőekben elmondottakhoz képest alátámasztani? Az első, hogy a héják és galambok elhatárolása azért nehéz, mert a két tábor között van átjárás, és én ugyan bizonyos döntését az Európai Uniónak tudom elég durván is kommentálni, de az Európai Parlament esetén ezt meg is teszem. De a konkrét esetben a legfőbb kérdés az mégiscsak az, hogy az országnak mi az érdeke, vagy ha úgy tetszik, Európának mi az érdeke. És bármelyik oldalról közelítek, azt látom, hogy Európának az kellene, hogy legyen a racionális, jól felfogott érdeke, egyébként is most pedig egy válságokkal terhelt időszakban, egy háború szomszédságában különösen, hogy képes legyen megőrizni azt az egységet, ami az európai döntéshozatalban mai napig is szükséges, hiszen ne felejtsük azt el, hogy azért bármennyire is átálltunk a Lisszaboni szerződéssel sok területen a minősített többségi döntéshozatalra, az egyhangúság nagyon sok területen megmaradt. Ha épp a tegnapi híreket nézzük, amikor a schengeni csatlakozást
Bulgária, illetve Románia schengeni csatlakozását vétózták meg a hollandok, illetve az osztrákok, akkor jól látszik, hogy egyébként nagyon fontos ügyekben, ha a teljes egység nem jön létre, akkor hiába támogat valamit az Európai Parlament, ebben az esetben ez történt, a bizottság és 26 tagállam, mert a 27. ezt nem teszi meg. Tehát az Európai Unió akár tetszik, akár nem, amíg nem rúgja föl azokat az alapvető szerződéseket, amelyek a működését szabályozzák, addig rá van utalva arra, hogy fontos kérdésekben egységet tudja mutatni. Ezért tehát ez nem csupán magyar érdek, hanem európai érdek is, hogy ez így legyen. És ha pedig így van, akkor független attól, hogy az ember érzelmileg egy uniós tisztviselő megjegyzéséhez miként viszonyul, kénytelenek vagyunk racionálisan hozzáállni a jelenleg zajló Európai Bizottsággal folyó tárgyalásokhoz, és szerintem ennek a racionalitásnak az is része, hogy nem tűzhetünk ki más célként, és nem is remélhetünk más, mint hogy előbb-utóbb Magyarországgal szemben is a kettős mércét leküzdve valamilyen egyenlő elbánás érvényesül, és amit bennünket megillet, azt mi is meg fogjuk kapni. Tehát én szeretnék ebben optimistának mutatkozni, akkor is, hogyha az elmúlt hónapokban mindenkit nagyon sok csalódás ért, és joggal ért ilyen csalódás. Tehát én nem irracionálisan látom a helyzetet, valóban az embernek időnként van olyan érzése, amikor a bizottsággal tárgyal, mint hogyha azokkal az ellenzéki pártokkal tárgyalna, vagy legalábbis azokkal a követelésekkel találkozna, amelyek egy demokratikus megmérettetésen itt jelentős kisebbségben maradtak. És ez egy probléma, mert hogyha ez hosszú távon a bizottság működését jellemzi, és több tagállammal szemben is jellemzi, az szét tudja verni az Európai Uniót. De mi nekünk nem ez az érdekünk, mindig is egy erős Európában, ezért egy erős Európai Unióban voltunk érdekeltek, és éppen ezért a célunk az, hogy ahol lehet, ott meg tudjunk egyezni. Most, hogy milyen esély van erre, ezt nehéz megmondani, én valóban az optimistábbak közé tartozom, mert úgy gondolom, Magyarország mindenki másnál többet tett azért, hogy a bizottsággal való megállapodás minden szinten létrejöjjön, és a bizottság volt az eleve, ami a kondicionalitási eljárás lezárását tette az első helyre, és ezt követően gondolta a helyreállítási alapról és a költségvetésről szóló megállapodás aláírását. Most úgy tűnik, hogy ők próbálják ezt megfordítani, miután a bizottságot megkísérelte a parlament túlszul ejteni, és a bizottság, ha nem is lett még az Európai Parlament túlszul, de úgy tűnik, hogy nem képes objektív módon véleményt alkotni akkor, amikor egy politikai fenyegetés áll fenn az Európai Parlament részéről, ezért a kondicionalitási eljárás ügyében leginkább a tanácsra számíthatunk. De a másik két ügyben, a helyreállítási alapnál ott a bizottság egyhangulag döntött a magyar helyreállítási terv elfogadásáról, illetve arról, hogy ezt a tanácsnak elfogadásra javasolja, ráadásul a legjobb minősítéssel, és a költségvetésnél is minden tárgyalás lezárult, tehát a partnerségi megállapodásnak és az operatív programokról szóló megállapodás aláírásának semmi akadálya nincsen. Már ezekből a szavakból és az érvelésedből is szerintem felvillant az a magyar logika, amelyet próbálunk érvényesíteni az elmúlt 12 évben, de ha úgy tetszik egyébként a miniszterelnök úr első ciklusát is beleszámítjuk valahol az ezredforduló óta. Talán szeptemberben ugye a németországi látogatás kapcsán a miniszterelnök a Cicerónál tartott egy hosszabb előadást, és annak volt egy olyan eredménye, amelyben az ott ülők, meg a sajtó is elismerte, hogy teljesen nyilvánvalóvá vált egy jó másfél órás kontextuális beszélgetésből, hogy a magyar álláspontnak van saját logikája, ami alapvetően a nemzeti érdekből indul ki, hogy erre itt utaltál. Talán akkor indítsunk, vagy folytassuk a beszélgetést onnan a konkrét témák felé, hogy akkor ezen magyar logika alapján, hogyha az év kapcsán az előttünk álló nagyjából 10-12 témát kellene összegezni, én dobálni fogom a témákat, és arra kérlek, hogy ezekre akkor az előbb vázolt logikai alapból kiindulva próbáljuk elmondani, hogy miért ez, és miért ilyen szilárd a magyar álláspont. Hát az EU-val való vitával kapcsolatban, ugye az előbb láttuk az érveket, én azt gondolom, hogy a következő megkerülhetetlen téma az nyilvánvalóan az ukrán-orosz, orosz-ukrán háború és az ahhoz kapcsolódó szankciós politika. Miben vetettük meg a sarkunkat, és merre felé lehet a kibontakozás? A kibontakozás az talán még csak nem is az Európai Unión vagy Európán múlik, mert a küzdelemben résztvevő felek, illetve az ő támogatóik között Európa másodlagos szerepet játszik csak. Ezért Európának a legfőbb feladata az lett volna, és ebben szerintem rosszul vizsgázott. Most úgy tűnik, hogy a pótvizsgára már azért sokan tanulnak, de az elsődleges vizsgán rosszul vizsgázott, hogy felismeri, hogy mi az európai érdek.
és az európai érdeket eddig nem sikerült ebben a válságban követni. Ha valaki most megnézi az Egyesült Államokból hazatért francia elnök nyilatkozatait, akkor, és nem látja, hogy ki mondta ezeket, akkor nyugodtan gondolhatná, hogy a magyar miniszterelnök mondta, de nem a francia elnök fedezte fel azt az érdekességet, hogy míg Amerika ezen a válságon nem veszít, míg ők az energiaárak robbanásszerű növekedésével nem kell, hogy szembenézzenek, és nem szenvedett tőle a gazdaságuk, addig Európa viszont kénytelen ezzel szembenézni, és ez túl azon, hogy az európai családoknak milyen problémát jelent, az európai államok költségvetésének milyen problémát jelent, egy versenyképességi probléma is, hiszen egy globális versenyben vagyunk, Európa nagy cégei, de most már a közepes cégek is az ázsiai, amerikai piacon jelenlévő cégekkel versenyeznek, és nagyon nehéz úgy egy versenyben helytállni, hogyha valaki 7-szer, 8-szor, 10-szer annyit fizet az energiáért, mint a versenytársa. Tehát ennek a felismerése későn jött, de úgy tűnik, hogy lassan kezd megszületni Európában is. Éppen ezért az orosz válságban a magyar álláspontot divat tévesen feltüntetni, mert hogyha ilyen objektív módon tüntetnék fel, mint ahogy mi most itt beszélgetünk erről, akkor kiderülne, hogy a minősítések, politikai minősítések helyett mi éppen a tényszerűségre koncentráltunk. Tehát nem vitás, hogy Oroszország támadta meg Ukrajnát, és ez egy a nemzetközi jogot sértő agresszió. Támogatjuk Ukrajnát anyagilag, az ország történetének legnagyobb humanitárius segítségnyújtása van mögöttünk, és emellett még láttuk azt is, hogy az európai szankcióknál igyekeztünk az európai egységet fenntartani, úgyhogy mi mentesítést kaptunk az olaj szankciók alól, és nem engedtük, hogy a gázra is ilyen szankciókat vezessenek be. De ettől még ez a politika, az energiára kivetett szankcióknak a politikája az európai gazdaságot lehetetlen, vagy legalábbis nagyon-nagyon nehéz helyzetbe hozta, és éppen ezért a véleménykülönbség az itt áll fenn ezen a ponton, de miután az ellenfelek nem érdekeltek abban, hogy ezt korrekt módon bemutassák, ezért az európai sajtó politikótól a nagy német lapokig és médiumokig inkább megpróbálja Magyarországot azzal megrágalmazni, hogy valamilyen különleges kapcsolat áll fenn Magyarország és Oroszország, Putyin és a miniszterelnök között, miközben erről nincs szó. Ez a kapcsolat annyiban különleges, hogy Közép-Európának az egykori szovjet táborhoz tartozó országai a mai napig nagyobb mértékben függenek az orosz nyersanyagtól. Ennyiben a helyzet különleges, de ezzel nincs egyedül Magyarország, és bár a csehek és a szlovákok, amikor küzdeni kellett a mentesítésnek az eléréséért, akkor kevésbé látszottak az első sorban harcolni, de utána örömmel fogadták a kivételt vagy a mentesítést, amit ők is megkaptak a mi küzdelmünknek köszönhetően. Hát folyik egy nemzeti konzultáció a szankciókat illetően. Ugye önmagában a nemzeti konzultáció, most már mondhatjuk, intézményét is támadják, hiszen egy áldemokratikus formának tekintik, az eredményeit pedig gyakorlatilag és már előzetesen is meg szokták kérdőjelezni. Segíthet-e ez a konzultáció, az eredménye számszerűségében és a válaszok minőségében abban, hogy a magyar logika alapján esetleg rávegyük az unió intézményeit, a tagállamokat arra, hogy változtassanak ezen a felfogáson, és végre beszéljenek arról, hogy akkor mi a terv, hogyha az a stratégiai, vagy korábban vélt stratégiai irány, miszerint Európa versenyképességét, ahogy erre utaltál, az elérhető, alapvetően megbízhatóan elérhető és olcsón elérhető keletről, azaz Oroszországból beszerzett nyersanyagok és energia jelentik, hogy ehelyett mit fogunk csinálni egy olyan modellben, amely alapvetően autó és gépgyártástól a vegyiparig, vagy éppen a mezőgazdasági munkák nyersanyagigényét illetően erre épült. Van-e terv, vagy tudunk-e hatni arra, hogy legyen terv Európában? Szerintem a demokratikus véleménynyilvánítás minden formája segíti ezt, és szerintem az is jó, hogyha egy országban nem csak meghatározott időnként 4 vagy 5 évente vannak választások, hanem a két választás között is van a választópolgároknak lehetősége arra, hogy a legfontosabb kérdésekben véleményt nyilvánítsanak. És alig ha lehet azon vitatkozni, hogy ma az az energiaválság, amiről ez a véleménynyilvánítás, nemzeti konzultáció szól, az a mindennapokat talán leginkább meghatározó kérdés. Hozzáteszem, ha valakinek más a véleménye, csináljon másról konzultációt, tehát mi nem zártunk el meg, itt demokratikus és szabad országban nem is lehet senkit attól elzárni, hogy más konzultációt csináljon. Ezt megtehetné az ellenzék is, ahogy a Fidesz is megtette, amikor egyébként ellenzékben volt. Tehát én úgy gondolom, hogy fontos a nemzeti konzultáció, fontos az, hogy minél többen mondják el a véleményüket, de az is fontos,
fontos, hogy ez a véleménynyilvánítás most nem csupán egy belpolitikai kérdésről szól, hanem Európában is valóban azt lehet mondani, hogy lám itt van egy ország, ahol megkérdezték az emberek véleményét ezekről a szankciókról, különösen az energetikát érintő szankciókról, és a választópolgárok mondtak is egy világos véleményt. És még egyszer mondom, én nem gondolom azt, hogy a jég ne törhetne meg. Tehát az elmúlt hetekben azért egyre több olyan nyilatkozat van, ami szembesül azzal a problémával, amit magunkra húztunk akkor, amikor nagyrészt amerikai sugalmazásra követtük az általuk bevezetni szándékozott szankciókat, azzal, hogy Magyarország helyzete is, meg Európa helyzete is más, mint az Egyesült Államoké. Tehát senki nem gondolta azt, hogy válasz nélkül kellene hagyni az orosz agressziót, de azt az alapelvet, amit egyébként a kezdetben még az európai országok is képviseltek, hogy ha én valakit büntetni akarok, akkor olyan büntetést kell találni, ami jobban fáj annak, akit megbüntetek, mint annak, aki büntet. Ezt érdemes lett volna követni, és ez sajnos akkor, amikor az energetikára vonatkozó szankciókat bevezettük, és ezzel fenyegettünk, ezt sajnos nem követtük, pedig nagyon bölcs lett volna. Ez úgy tűnik, hogy idehaza is, de valószínűleg minden európai országban, sőt az Unió egészét tekintve is így lesz, hiszen azok a tervek, amelyeket a saját költségvetésünkkel, a jövő évi költségvetéssel, vagy éppen a bármely más ország jövő évi költségvetésével, de talán megmerem kockáztatni az Európai Unió 7 éves költségvetésével kapcsolatban is készítettünk, azokat, ami a szankciós politika következtében történik, azaz a meredeken emelkedő energia és csatoltan egyébként a szankció alá eső más nyersanyag és egyéb árak, és az infláció az alapvetően írja át azokat a forgatókönyveket, amelyeket mondjuk úgy, hogy a régi módszerekkel készítettünk. Ezzel, ahogy erre az elmúlt napok szóváltásában egyébként szó, vagy már esett szó Magyarországon is, a Nemzeti Bank beszámolója kapcsán, azt nyugodtan elmondhatjuk, hogy nincs Európában olyan ország, akinek ne kellene újra gondolni a jövő év költségvetését. Ugye erre megszülettek az erre feljogosító első intézkedések és rendeletek a kormányzatban. Az energiakitettséget hogyan lehet ellensúlyozni? Mert hogyha ránézünk, majd a nézők, illetve a hallgatók fognak látni és hallani bizonyos adatokat itt a háttérben egyébként a magyar GDP-ről, illetve a gazdaság teljesítményéről, akkor azt látjuk, hogy Magyarország Európában az élmezőnyben van. A makrogazdasági adatok, a teljesítmény, a foglalkoztatottság az kiemelkedő, tehát ha jól emlékszem, erről majd Szijjártó Péterrel jövő héten fogunk beszélgetni, ismét exportrekordot fogunk elérni, a beruházások is az elmúlt évekhez képest is tovább tudtak nőni. Szóval minden ilyen pozitív jel ellenére önmagában az energiakitettség üt léket, ha lehet így fogalmazni, nem csak a magyar, hanem bármely európai ország költségvetésén. Hogyan lehet ezt kezelni? Az elmúlt években a magyar pénzügypolitika, költségvetési politika arról volt ismert, hogy azokat a vállalásokat, amelyeket a költségvetés elfogadásakor meghatároztunk, államadósságcsökkentés, költségvetési hiány, ezeket évről évre betartottuk. Most az idei igazán nehéz év volt, ráadásul egy választási év volt, ennek ellenére tudjuk csökkenteni a költségvetési hiányt. Újra az fordul elő egy polgári kormány alatt, hogy választási évben is tudjuk a költségvetési hiányt csökkenteni. Tartani tudjuk a 4,9%-os hiányt. Itt egy gázbeszerzés elszámolással kapcsolatos vita van, de hogyha azt figyelembe vesszük, akkor az ott áll a tárolóban a beszerzett gáz, ha nem kell figyelembe venni, akkor pedig a 4,9% maradéktalanul teljesül, és a jövő évre is tartjuk magunkat ahhoz, még a költségvetés újra tervezésének igénye és szükségessége mellett is, hogy 3,5%-ra csökkentjük a hiány mértékét. Tehát a magyar gazdaság, a reálgazdaság alapjai is stabilak, a költségvetésnek nyilvánvalóan az egy komoly nehézséget okoz, hogy a rezsicsökkentést fenntartjuk, azzal, hogy átlagfogyasztásig fenntartjuk a rezsicsökkentést, háztartásonként havonta 181 000 forintot kell a magyar költségvetésnek kifizetni. Tehát ennek igenis nagyon komoly ára van. Ha valamivel lejjebb mennének jövőre a nyersanyagárak, akkor ez lehet csak 150 vagy 140 000 forint, de az idei év átlagában 181 000 forintot fizetünk ki a háztartások helyett. Ezt a magyar költségvetésnek ki kell gazdálkodnia. Ez egy komoly teher, lényegesen nagyobb teher, mint bármi más, mégis úgy gondoljuk, hogy azokból a különadókból, abból az extra profitból, amit a nagy cégek fizetnek be a költségvetésben, illetve egyéb intézkedésekből, többek között az exportrekordból, beruházások növeléséből, gazdasági növekedésből képesek vagyunk arra, hogy ezt továbbra is fenntartsuk. Erről szól a költségvetésnek az újratervezése. Van egy olyan új helyzet, ami júniusban költségvetés elfogadásakor nem látszott, de Magyarország nem akar változtatni azon, hogy az államadósságot évről évre csökkentjük, és a költségvetési hiányt pedig alacsonyan tartjuk.
A magyar költségvetés elkészítésének, de ahogy tetszik a gazdasági viselkedésének és gazdaságpolitikájának, de egyúttal egyébként az évről évre magunk előtt görgetett gazdasági programoknak a végrehajtásának is az egyik eleme, és legfontosabb eleme az volt, hogy a költségvetésünket nem úgy, mint más országokban, ahol az év végére hagyják ezt. Tehát most látjuk sorban az Európai Unió tagállamai is most decemberben fogadják el a költségvetéseiket. Mi már júniusban, tehát a tavaszi parlamenti ciklus végén el szoktuk fogadni. A jelenlegi vagy a mostani változó körülmények között fogjuk-e tudni tartani ezt? Van-e szándék ennek a folytatására? És meddig terjed most a horizontja, a látásunk horizontja a tervezést illetően? Tehát lehet-e tartani, vagy tudjuk-e tartani az elmúlt most már több mint 10 év, több mint egy évtized ilyen típusú magyar gazdaságpolitikai, illetve költségvetési tervezését? Az egész biztos, hogy a bizonytalanság lényegesen több, mint bármikor korábban, de nem biztos, hogy ebből az következik, hogy az elfogadásnak az időzítésén változtatni kell, hiszen hogyha belegondolunk, akkor bár idén júniushoz képest elég sokat változott decemberig a helyzet ahhoz, hogy alapvetően változtassunk a költségvetésen, de a legfontosabb sarokpontokon mégsem szeretnénk változtatni. Tehát azon, hogy mennyi a hiány, és hogy az államadósság csökken, ezen nem szeretnénk változtatni. És éppen ezért, ha ezeket tudjuk tartani, akkor még akár egy fél évvel későbbi módosítás esetén is szerintem megéri júniusban elfogadni a költségvetést, mert világos üzenet befektetőknek, mindenkinek, aki a magyar költségvetés helyzetére kíváncsi, hogy a magyar kormány ezeket a számokat akkor is tartani fogja, hogyha egyébként alapvető változás következik be abban a fél évben, ami a költségvetés elfogadására a korábbi gyakorlat szerint még rendelkezésre állna. A kiszámítható és megbízható gazdaságpolitika, illetve tervezés mellett a másik erőssége talán az elmúlt egy évtizednek és az elért eredményeknek a jól megtervezett, stabil kormányzati struktúra volt. Sokan mondják azt, hogy azzal, hogy most a választások után viszonylag gyorsan, tehát fél évvel az utolsó választások után bele kellett nyúlni a kormányzati struktúrába, ez jele annak, hogy esetleg ez megbomlik. Mi ehhez a viszonyunk? Gondolok itt elsősorban hogy az új energetikai minisztériumnak a létrehozására, ami, ahogy erről beszéltünk, reakció arra, ami történik velünk, Magyarországgal és az Európai Unióval, de egyúttal reakció arra is, hogy mi várható, és azt látjuk, hogy az energetika, vagy az energia felhasználáshoz, a beszerzéshez kapcsolódó kérdések, illetve újragondolás, az valószínűleg nem idén és jövőre, hanem valószínűleg közép és hosszú távon is velünk lesz. Szerintem a kormányzati stabilitás, beleértve a kormány szerkezetének változatlanságát is érték, de a doktrinárség az nem. Tehát azt látjuk, hogy az elmúlt években 4 éves ciklusokra jól tervezte meg a kormány vagy a miniszterelnök a kormány szerkezetét, struktúráját, és ezeken változtatni nem vagy csak csekély mértékben kellett. Hozzáteszem, a kormány egészét tekintve azért ez a változtatás sem átfogó, de egy területet jelentősen érint, valóban azzal, hogy egy energiaügyi minisztérium jön létre, és a korábban ennél a tárcánál található területek 3 részre oszlottak, és 3 másik tárcához kapcsoltuk őket, ez egy változtatás. De ezért mondom, hogy doktrinernek lenni nem jó, mert hogyha van egy olyan politikai változás, van egy olyan helyzet, ami egyébként egész világot, különösen azon belül egész Európát érinti, és erre reagálni kell, akkor önmagában azért, hogy mi nem szoktunk 4 évente, vagy a 4 éves cikluson belül alapvetően változtatni a kormányzati szerkezeten, emiatt nem szabad megriadni a változtatástól. Úgyhogy szerintem az a struktúra, ami létrejött, az reflektál arra, hogy ennek a ciklusnak, lehet, hogy csak a ciklus első felének, de sajnos jó eséllyel egészének az egyik legfontosabb kérdése az energiabiztonság lesz, és az energiaárak lesznek. És ezt az ehhez szükséges eszközöket egy miniszternek meg kell kapnia, és kell egy olyan központ a kormányon belül, egy olyan tárca a kormányon belül, vagy ha úgy tetszik, akkor az energetikai operatív törzs irányítását is Lantos miniszter úr átvette, tehát egy olyan a kormány egészét szempontok alapján mozgató, vizsgálni képes, folyamatokat elemezni képes egység, ami a legfontosabb közpolitikai, költségvetési kérdésre, gazdaságpolitikai kérdésre reagálni képes. Az új energiaügyi minisztériumnak a szerkezete és szerintem személyes összetétele is megfelelnek az elvárásnak. Abban az interpretációs mezőben vagy médiakörnyezetben, amelyben vagyunk, természetesen
kezdettől fogva megkérdőjelezik a létjogosultságát is egy konzervatív kereszténydemokrata kormányzásnak Magyarországon, ezt már láttuk, és főleg megkérdőjelezik azokat az eredményeket, amelyeket elértünk. Utaltam itt a francia Európai ügyi miniszternek arra a nyilatkozatáról, hogy csak is liberális demokrácia létezik, és az illiberális bármit is jelentsen, ezt ők találták ki egyébként ugye magát a kifejezést, vagy interpretálták. Az azért fontos dolog a saját identitásunk és, ahogy az előbb elhangzott, stabil politikai struktúránk, de kellő rugalmasság mellett folytatott politizálás, politikai döntéshozatal és kormányzás mellett, hogy azért beszéljünk arról, hogy az elmúlt 10-12 évet, 2-3 éves roma eltakarítás után alapvetően sikeresnek éljük meg, és így beszélünk róla. Ez a rugalmasság, amiről az előbb említést tettél, elég lesz-e ahhoz, hogy folytassuk a sikereket? Hogyan tudunk elébe menni azoknak a kihívásoknak, amelyekben mi talán mindig azt a receptet követtük egyébként, hogy minden válság kapcsán nem önmagát a válságot kezeltük csak, hanem megpróbáltuk megnézni, megtalálni azokat a módokat, hogy hogyan tudunk belőle úgy kijönni, ahogy a miniszterelnök fogalmazott, jobban kijönni, ami az ország közép- és hosszú távú terveit illetően is stabil, kivitelezhető, működőképes alternatívát is kíván adott esetben más receptekhez, más felfogásokhoz képest. Mi a francia megjegyzéseket illetőt azt tudom csak mondani, hogy az intellektuális, meg szemantikai viták is nagyon fontosak, de azért azt mindenkinek figyelmébe ajánljuk, hogy az Európai Unió alapszerződésében, a Lisszaboni szerződésben jelző nélküli demokrácia van. Tehát ami közös európai érték, az a demokrácia. Márpedig Magyarországon éppen 1990 óta azt látjuk, hogy soha nem látott mértékben támogatták idén tavasszal a jelenlegi kormányt, vagy kormányzati pártszövetséget a választópolgárok. Úgyhogy ha ez Európai Unión belül érték, akkor mindenki megnyugodhat, hogy Magyarországnak soha 1990 óta hasonlóan erős legitimációval, társadalmi felhatalmazással rendelkező kormánya nem volt, mint éppen a jelenlegi ciklusban az Orbán kormánynak van. Ez segít is egyébként az európai vitákban, még akkor is, hogyha azt azért 2010 óta látjuk, hogy Európában, miután a többségi gyakorlat a koalíciós kormányok világa, ezért már azt önmagában veszélyesnek tartják, hogy a választópolgárok nem megosztják 6-8 párt között a hatalmat, akik aztán valahogy többséget fabrikálnak a parlamentben, hanem van olyan nagy erős néppárt, ami ezt a többséget képes megszerezni, és hozzáteszem, ami Európa más országaiban is nagyon sokáig volt. A 2000-es évek első évtizedének végén kezdtek ezek a nagy néppártok meggyengülni, úgyhogy egy állandó koalíciós kényszer jött létre, de ez már nem a mi problémánk. Ha elfogadjuk a jelző nélküli demokráciát, ami a Lisszaboni szerződésben van, akkor azt is elfogadjuk, hogy a népakaratnak megfelelően létrejött kormányokat tisztelni kell. Ezzel ma van baj Európában, elsősorban azért, mert az európai sajtó hihetetlen mértékben egy hangon képes csak beszélni, és egy balliberális, zöld ideológiát erőltet mindenhol a kormányokra, és miután Nyugat-Európában, még azokban az országokban sem, ahol a második világháború után évtizedeken keresztül, vagy akár szinte mindig jobboldali konzervatív kormányok voltak, sem épült ki konzervatív sajtó, ezért nincs az a sokszínűsége a sajtó világának, mint ami Magyarországon van. Én tudom, hogy ettől a liberálisok epét hánynak, de a helyzet mégiscsak az, hogy Magyarországon nem csupán sajtószabadság van, ezt természetesen Nyugat-Európa országaiban is a törvények garantálják, hanem Magyarországon valóban van egy sokszínű sajtó, ami sokkal több politikai véleménynek ad megjelenésre teret, mint Nyugat-Európában bárhol. És ezt teszi lehetővé, hogy itt valós választási alternatívák legyenek. Azt látjuk, hogy Nyugat-Európa kénytelen követni, és egyébként a bizottsággal való vitáink megoldatlanságának jó része is ebből származik, hogy kénytelenek megfelelni annak a sajtónyomásnak, ami egy irányból jön, egyhangú, meghatározott témákat részesít előnyben, de ezek egyre távolabb vannak az emberek életétől. Mondok egyetlen egy példát. Az ma az európai vitákban, hogy egy országban a biztonság az milyen mértékben van jelen, ez érdektelen. Miközben az emberek számára az egyik legfontosabb dolog. Magyarországon az, hogy a közbiztonság eleve nem volt annyira rossz, mint Nyugat-Európa néhány országában, vagy néhány ország részében, de 2010 óta ugrásszerűen és nagy mértékben javult, mindig van hova tovább fejlődni, és van mi javítani, de mégiscsak ebben az országban ma az emberek nagyon nagy többsége biztonságban érezheti magát. Ez nem szempont akkor, amikor megítélünk egy országot. Tehát én csak azt szeretném állítani, hogy miközben természetesen
természetesen mindannyian küzdünk azzal, hogy milyen a Magyarországról alkotott kép a mainstream liberális sajtóban, és ez többnyire negatív. Addig az emberek egyre inkább ezt a mainstream liberális sajtót önmaguktól távol érzik, és nem tekintik feltétlenül irányadónak, amit ezekben az újságokban írnak, vagy ezekben a médiumokban közvetíteni akarnak, hiszen azt látják, hogy a saját mindennapi életük és az ott megjelenített és ott fontosnak tartott témák közötti összefüggés az lényegesen gyengébb, mint bármikor korábban volt. Eltekintve a szemantikai jelzős értékelésektől, önmagában utaltál arra, hogy ez a narratíva verseny, amelyben részben vagyunk, ha azt lecsupaszítjuk, akkor a tények és a valóság alapján mi a magyar logika. Nem tudunk azért elmenni szó nélkül amellett, hogy idehaza is próbálkoznak annak a modellnek a megteremtésével, vagy implementálásával, ami Nyugat-Európát gyakorlatilag ma jelenti, amelyben nem a valódi közvetlen demokrácia és a választások által adott mandátum, hanem a médiában és a különböző finanszírozott úgynevezett NGO-k, illetve álcivil szervezetek befolyásolási lehetőségein keresztül irányítják, vagy próbálják megformálni a politikát. Ugye mi csak úgy nevezzük ezt, hogy guruló dollárok, talán a rendszerváltoztatás óta eltelt időszak legnagyobb pártfinanszírozási botrányáról beszélünk, ami itt kibontakozik előttünk, különös tekintettel arra, hogy milyen kontextusban is, az előbb említett kontextusban zajlik, hiszen a mai nap egyik híre az, hogy a Soros-féle finanszírozási háló most már napnál világosabban majdnem 250 olyan orgánumra terjed ki a világban, több ezek közül kimondottan meghatározó nemzetközi orgánum, amely nyilvánvalóan a függetlenség és az objektivitás nevében alapvető politikai célok, vagy egy világlátás és egy ideológia mentén próbálja a befolyását gyakorolni a hétköznapi politikákban, egyes nyugat-európai, azaz Európai Uniós tagállamokban is. Mit tudunk ezzel kapcsolatban mondani? Segít-e ez a magyar politikai rendszer külső megértésében? Miért tekinti a nyugat természetesnek azt, hogy külföldről érkező milliárdok, forintban milliárdok, 10 és 100 millió eurók, azok valóban a függetlenséget erősítik, és nem azt jelentik, ahogy mi értékeljük, és nem érzelmileg, hanem tényszerűen kezeljük a dolgot, hogy itt egy külföldi befolyásolási kísérletről van szó. Hogyha csak a helyzetelemzésnél maradunk, akkor ez a külföldi befolyásolási kísérlet, ez Magyarországon jutott el eddig a legvégső stádiumába, hiszen itt már nem csupán arról van szó, hogy a közvéleményben témákat meghatározó, azokban megnyilatkozó, az ellenzéknek adott esetben szakmai segítséget nyújtó, a kormányt kritizáló NGO-k jutottak jelentős pénzekhez, hanem egy választási kampányban egy pártszövetség kapott több milliárd forintos konkrétan átutalt támogatást, pénzügyi támogatást külföldről, ráadásul, bár ennek már nagy jelentősége nincs, az Európai Unión kívülről, az Egyesült Államokból. Tehát ez a gyakorlat, ez szerintem még azoknak is vállalhatatlan, akik egyébként ezt a támogatást folyósították annak érdekében, hogy a magyar választásokat külföldről befolyásolják, és a jelenlegi kormányt megbuktassák. Ez abból látszik, hogy ez neki is vállalhatatlan, hogy el is hallgatják külföldön. Tehát ilyen jellegű, ilyen mértékű botrányról kizárt, hogy ne tudósítana a világ összes nagylapja, hogyha ez a kormánypártok környékén merült volna fel. És bár semmilyen alapja nincs keletről jövő pénzekkel vádolni, akár Magyarországon a konzervatív pártokat, akár más országban, Egyesült Államokban is volt rá példa, mindenféle bizonyíték nélkül, de mégis, még ha bizonyíték nélkül ilyen vádaskodás megjelent, akkor is annak nagyon komoly tere volt a nyugat-európai sajtóban. Ehhez képest azt látjuk, hogy itt van egy konkrétan elismert, bizonyított eset, nyilvánvalóan példátlan és durva törvénysértés. 1990 óta a magyar párttámogatási szabályok változatlanok, és külföldről pénzt elfogadni nem lehet. Ehhez képest egy plakáton is feltüntetett szervezet kap több milliárd forintot egy választást megelőzően annak érdekében, hogy megbuktassa a kormányt, és az egész nyugat-európai média ezt elhallgatja, amiből az is látszik, hogy itt azért a nem összeesküvés elméletekben gondolkodik, aki úgy gondolja, hogy van egy mozgatórugója is ezeknek a médiumoknak, és az is látszik, hogy ez már nekik is kínos, mert azt, hogy egy
sokszínű, demokratikus közvélemény kialakulását segítő NGO tevékenység legyen, ezt olyan szépen el lehet mondani. De azt ők is tudják, hogy Magyarországon annak érdekében, hogy megbuktassák a kormányt, átléptek egy vörös vonalat, és ez egyébként számukra is vállalhatatlan, csak nem válogatnak az eszközökben akkor, amikor arról van szó, hogy egy konzervatív, polgári, valóban kereszténydemokrata kormányt megbuktassanak. Büszkék lehetünk arra, és egyébként Magyarország polgárai, választópolgári is büszkék lehetnek arra, hogy nem ültek fel az ilyen jellegű megvásárlási kísérleteknek, független attól, hogy azok a világ legerősebb országából érkező pénzek formájában jelentek meg a magyar közéletben. Az új alaptörvény elfogadása 2011 óta sokszor élcelődnek azon egyébként, hogy a Szikla Szilárdnak tervezett, magunk között legyen mondva az is, új alaptörvény, hányszor kellett módosítani. Az embernek az az érzése van, sőt, tulajdonképpen tudjuk, hogy valójában ez azért volt szükség, mert ez az új szellemben, egy keresztény nemzeti szellemben végre valahára egyébként a rendszerváltoztatás óta megfogalmazott és elfogadott új alkotmányos keret azonnal ütközött azokkal a kihívásokkal, amelyek ebben a megváltozott Nyugat-Európából érkező, vagy a tengeren túlról érkező nyomásokban megjelenő formában éri Magyarországot. Tehát reagálnunk kell arra, hogy amit mi egyértelműnek és mértékadónak gondolunk, a saját identitásunk, politikánk, szervezeteink, szerkezeteink kialakítása kapcsán, ez folyamatos kihívás alatt áll. Szükség lehet arra, hogy például a választásokkal kapcsolatban a pártokra vonatkozó törvény kapcsán egyértelműsítsük azt, hogy olyan, hogy civil, aki választáson indul, és magát civilnek tartja, az képtelenség azt mondani, ahogy ezzel játszanak egyébként itt az elmúlt hetekben, hónapokban és években, hogy annak nincs köze a politikához. Tehát egyértelműsítő szabályokat hozni arra, hogy abban a pillanatban, hogy valaki egy politikai választáson indul, az értelemszerűen politikai tevékenységnek számít minden körülmények között. Én szerintem az jelenlegi párttörvény, illetve választásra vonatkozó törvények alapján is egyértelmű, de természetesen egy emberi alkotás az soha nem lesz tökéletes, és mindig lehet még jobbat alkotni, és ez ugyan nem az alkotmányt érinti, hiszen kétharmados törvényeket érint, nem az alkotmány, de ha valaki egyértelmű, még jobb szabályozást tud alkotni, akkor ezt meg lehet tenni. De az én állításom az, hogy a jelenleg hatályos szabályok szerint is teljesen világos a helyzet. Tehát onnantól kezdve, hogy egy civil szervezet, hiszen a pártok is egyébként civil szervezetek, mondhatni egyesületi törvény a háttérszabályozásuk, jelölteket állít, megjelenik plakáton, onnantól kezdve a párttörvény szabályai az irányadóak rá. Kicsit hosszabbra terveztük ezt a mai beszélgetést, mint a korábbi podcastok. Maradtak nyitott kérdések, de nekem az a javaslatom, hogy ezeket majd talán egy évindító keretében vegyük majd sorra, hiszen úgy lehetnek majd élvezhetők, és talán egyébként értelmezhetőek ezek az új kérdések, hogyha egy újra fogalmazott költségvetés, illetve majd az Európai Unióval folyó viták után tudunk ezekre visszatérni. Nagyon szépen köszönöm a hozzászólásokat és a meglátásokat. And I'm convinced that, as usual, the bold truth about Hungary is continuing on the path we have chosen, and that is we always say what we mean and we always mean what we say. Please stay tuned with us. We are going to continue next week.